Igazából a mai kurzus azért érkeztem, és azért érdekes, mert a geopolitika az gyakorlatilag korunk meghatározó mozgatórugója. Nagyon fontos azt látni, hogy különböző nagyhatalmak és globális szereplők hogyan viselkednek egymással szemben, és ez milyen hatással van a vállalatokra, akár az egész emberiségnek a működésére, társadalmi viszonyokra és azoknak a változására hogyan hatnak ezek az erők. Well, it was related about stress, and globally it's been an issue for so long, and people have been discussing it. For me, the motivation was to go and see the impact that it's causing on people and how people are dealing with it, and how we can personally include it in our lives and take it forward and like know more about the stress and how to manage it in our daily lives. Igazából az, hogy alapvetően ugye az üzleti életben tervezek mozogni hosszú távon, sokszor találkoztam már így ennek a compliance-nek a fogalmával, és így legalább kaptam egy mélyebb, átfogóbb rálátást a területre. As a recent graduate of BME, and I was like emailed this workshop, and I feel motivated since everyone is talking about AI and how much important it is to get an advancement to this, especially in the workplace. Well, what motivated me was the fact that it was going to give me tools to develop myself in the future. A holnapi napon még 3 előadáson fogok részt venni. Lesz majd egy nagyon érdekes előadás a színek hatásáról, illetve a mesterséges intelligenciás témákra vadásztam. Én valójában ott sikerült bejutnom az egyik ilyen előadásra. So I'll be attending more lectures, participating in more consultations, including management and design thinking. That will be a huge experience for me because I wanted to do it for a long time. It explores a new wide domain related to management. So I'm looking forward to it. Tomorrow I'll be participating as well in one workshop and the lecture in the evening and on the 19th as well. Tervezek részt venni még ilyen workshopokon mindenképpen, mert nagyon jó arra, hogy különféle embereket ismerjünk meg, illetve különböző témákban egy kicsit a különböző hátterű emberek meg tudják osztani a tapasztalataikat egymással. Mindenképpen szeretnék még ilyen workshopokon majd részt venni. Ha jól tudom, akkor jövőre is lesz ilyen intenzív kurzus, úgyhogy ez semmiképpen nem, majd nem ki első éves vagyok, úgyhogy ez nekem még újdonság. I like the way the instructor try to incorporate everyone in the workshop. Az a benyomásom a kurzusról, az intenzív kurzusról, hogy elég jól összeválogatták a témákat. Abszolút pozitív meglepetés, nem tudtam nyilván, hogy mire számít, csak mivel én kreatív kezdő vagyok, de igazából így első körben azt mondanám, hogy élvezhető, és akár lehetne többször is. Igen, nekem ez a második intenzív kurzusom. Ami nagyon tetszett bennük az, hogy nagyon sokféle emberrel találkozunk, nem csak a saját szakunkról, és amellett meg pozitívum, hogy találkozok azért ismerős arcokkal is, nem csak teljesen idegenekkel, és nem csak magyar, hanem külföldi hallgatókkal is, ami kifejezetten jó volt például, hogy a hozzászólásoknál ugye az ő hangjukat is lehetett hallani, nem csak így találkozni velük az egyetem folyosóján. I think it's fun to have different subjects that are not relative to your career, especially because, like I said before, it can develop things that you didn't know you needed or things that you will need in the future and that you can apply them to your life. Az intenzív kurzusra az a benyomásom, hogy elég jól van felépítve. A délelőtti workshopokon egy kicsit még jobban mozognak szerintem az agytekervények. A délutáni előadások azok pedig jók arra, hogy az emberben kicsit még leülepedjenek a dolgok, illetve meghallgathasson különböző emberek tapasztalatait. Szerintem nagyon jó témák vannak, illetve nagyon jó az is, hogy kicsikét így kilépünk azokból a témakörökből, amit egyébként így a mesterképzésen átveszünk, és picit így tudunk szélesebb látókörben is témákat megismerni. Talán egy kicsit logikusabb, kritikusabb gondolkozási módszer, illetve új információk befogadására talán picit jobban fogom tudni kezelni ezeket. Hát igazából ami új tapasztalat vagy tudás, amit így lehet mondani, az például a tegnapi greenwashing előadás kapcsán fogalmazódott meg bennem, hogy azt gondoltam nagyjából, hogy tudom, miről szól ez az egész, vagy hogy mi ez az általános jelenség,
de ennél sokkal mélyebben sikerült rávilágítást tenni a tanárnőnek bennem. Today I learned a little time management skill, which is like how to apply a little matrix to prioritize what tasks I need to do at the beginning of the day, at the end of the day, what's important and what's not important. And I think that's useful for managing the time that you have in the day. As a junior research consultant, mostly I use these online tools. I saw a lot of workshops that the seminars or this whole event has, so I wish I attended some of them, but in the end, I would use these workshops, these seminars as a complementary to my work and hopefully advance my profession further. Since it's a stress-free kind of workshop, we're gonna use this every day in our studies, in work, and in everyday life. Azt tetszett a legjobban az előadásokban, hogy interaktívak voltak, tudtunk csapatokban dolgozni, láthattuk egymás nézőpontját, tudtunk egymástól tanulni, illetve az előadóktól is. I like the activities that we did and not just the definitions. Egy előadáson és egy workshopon tudtam részt venni. A workshop ugye egy hosszabb alkalom volt, kevesebben voltunk, itt sokkal több alkalom nyílt az interakcióra, úgyhogy ez nekem egy kicsit érdekesebb is volt, mint az utána következő előadás. Amilyen előadásokat meghallgattam, mindben megtaláltam azt, amire szükségem van. Nagyon jó témákat hoztak, nagyon jó mindennapi példákat hoztak, nagyon sok olyan hasznos információt adtak, amit én úgy gondolom, hogy más körülmények között nem kaptam volna meg. Kedvesek, aranyosak, rendesek, naprakészek, és tényleg hétköznapi gyakorlati példákat hoztak. Eddig az összes előadóra elmondható, hogy jól felkészültek voltak, maga az anyag, amiket hoztak, azok gyakorlatilag hézagmentesen körülírták az adott témát, úgyhogy nekem ebben így pozitív csalódás volt mindegyikük. Sokszínű, és nyilván amennyire lehet egy ilyen bizonyos intervallumon belül, úgy nagyjából így elkezdenek belemenni, és ezt így hasznosan, valós példákkal átadni a lehetséges ismereteket. The whole event is a good event by the BME and hope they continue it again. Nekem legjobban a kérdések, amik így felmerülnek az emberekben, azt tetszik a legjobban, mert hozzák azokat a mindennapi problémákat, amikkel szembesülnek, és az előadók erre egy pontosabb választ tudnak adni, hogy melyik irányba induljanak el, és tudják a fejlődésüket segíteni ezzel a hallgatóknak. Igen, mindenképp érdekes további irány lehet a digitalizáció, a mesterséges intelligencia kihasználása, illetve ezeknek az alkalmazása az ipari szektorban, illetve új módszerek a menedzsmentben, úgy, mint a mostani kurzuson is megtapasztalhattuk, hogy a geopolitikai kockázatokat hogyan lehet kezelni a modern menedzsmentben. Mindenképpen szükséges a vállalatok életébe beintegrálni ezeket az új perspektívákat, mint a digitalizáció. Well, I would like to see artificial intelligence and the technological domain included into this. It would be a great experience for us because people in business and management, they have lesser exposure with technology and everything. And to survive in this world, this globalized world, we need to include more of like artificial intelligence and technology in our intensive seminars. Szerintem bármi, amit mondjuk egy ember kutat, például így a PhD hallgatók nagyon érdekes témákat szoktak hozni, úgyhogy remélem a PhD hallgatók majd hoznak további érdekes témákat is. Esetleg még a marketingről hallgatnék többet, jelenleg emotional brandingről fogok majd még hallgatni előadást, úgyhogy ezt már nagyon várom, de hogy széles körülben ezzel a területen megismerkedni, az nagyon jó lenne a későbbiekben.